Na, hát most lelocsoltam, meg benyírtam a füvecskét a kertbe. Hát itt sajnos ezeket ki kellett szednem, sírok, és most már harmadik napja. Ki kellett az összes tuját vágni sajnos, mert kihaltak. Itt a kis madarkáim, azok élnek, virulnak, mi gondjuk van. Kajapia nők, összehaverkodik egyik fajta másikkal. Itt a gyönyörű kis szökőkutam, vizecske folyik. Úgyhogy nagyon szép a kis lovacskák kapják a vizet. Labdaben megy a locsoló. Ezt nagyon szeretem. Imádom. Hát ilyen most a kertem, nem panaszkodom. Csak egyedül ezek miatt a tuják miatt szívem szakad meg, de hát a napokban már ültetve lesz. Egyenlőre így vagyok. Gondolkodok, nézek ki az agyamból. Még ez a kert éltet. Azért, hát szépek, szépek a dolgaim, úgy nem azt mondom, csak. Jaj! Közben jön rám a víz. Ez nagyon szép. Ez SK, azért vagyok rá büszke, mert ez SK saját magam eltervezése, kitalálása. Ez nagyon jó, az a locsoló viszont. Nem olcsó, de a harmadik garnitúra, nem érdekel, nagyon drága, viszont 5 méteres részre viszi a vizet, hordja. Nagyon remek. Nagyon remek. Mindjárt megyek majd a rózsáimhoz. Ez a kert, ez nagyon éltet. Hát itt van az a csúnyaság, most tiszta üresség lett ott. Sajnos nem vagyok boldog ezáltal. Hát jönnek az új növények. Itt ez a rész most már is kezd szépen benőlni. Nád is élhal, nem tudom mi lesz vele. Árvácskák bírják. Bírják ugyan növények. Ez a sor itt a teraszom. Ez az, ami tönkretett most lelkileg. Ez az egy. A locsolóm az megy majdnem, hogy éjjel-nappal. Tegnapi fűnyírás után pláne. Jaj. Kis madarkák hamiznak. Még mondjuk van, mondom semmi. Ebből is van valami, hát én nem tudom. Kert a mindenem, aztán idén. Hát ez már tavaly kezdődött. Na, itt még nem nyírtam le a füvet. Ez lesz itt a következő rész. Hát ezt majd lenyírom 10 perc alatt, úgyhogy semmi vész. Na most innen közelítek. Hát ilyen csodálatos rózsáim lettek idén. Nagyon szépek, tényleg csodálatosak, és rengeteg. Ez rendes rózsa igazából, de ezek ilyen kis futó rózsaszerűek, de szintén semmi bajom. Szépek, aranyosak, megszoktam jó egyszerűen, de nagyon nőnek. Au! Ajajaj! Rám jött a vizecske, nem baj, bírjuk. Nagyon jó az olocsoló, komolyan mondom. Jó, beáztatja a talajt, meg ez a kis szökőkút, esküszöm, hogy az embernek agyilag, komolyan mondom, jó. Itt is rózsák nyílnak, hát sok víz kell a rózsának, itt is gyönyörű bimbók rajta, nem is kevés, sok lesz rajta, nagyon szép. De ez egy ilyen kis centrum nekem, ez a kis rész, itt ebben a lovacskákkal. Na, most már megmutatom ezt is, itt ez gyönyörű, ezt a Péter bácsitól kaptam, ez tiszafa, és itt vannak sajnos az üres részek. Ez új fa már, megmaradt is, ezt a részt kell így beültetni. Ez nagyon csúfondáros így. Na, eljön az ideje aztán. Pár napon belül meg lesz az ültetésünk. Ahol szép a füvem, ott nagyon szép. De ez a szökőkutas valami, ez is ez. Erre büszke vagyok, ezt kitaláltam. Nagyon jó pofa. Jaj, megint víz. Nem baj, jöjjön. Itt kell neked, hiába ilyen termőföldes valami. Jó, ez a kis tavacska. Halacska is van benne. Nem igen látom. Au!
Meg az a gyönyörű, ezt is le kell majd nyírnom szépen. Hát meg az a terasz, az még jó itt nekem. Nagyon szép virágok vannak. És élnek is, virulnak. Meg majd leanderek kinyílnak. Margaréta. Ma este kis locsolás. Na, így van a kert. Na jó, gondolkodom.